Vitézek! Most kérem! Hoppá! Ez igen, bekezdtek az orosz vitézek. Az anyja úristen. Hát én úgy látom ebből a pozícióból, hogy nagyon szépen kímélve a szerkezetet, pedig tudná azért azt szaggatni. Egy nagyon szép bal... Igen, mert megijedtem, az az igazság, be kell vallanom. Nem tudom, hogy mások megijedtek-e, de szerintem most ki is jöttek a napernyők alól, az biztos, hogy mit zajonganak itt. Igen, azt látom, hogy azért ez elég nagy érdeklődésre tart számot, hogy az orosz vitézek megjelentek a légtérben. Igen, a programon így kell változtatni, hogy egy kicsit előrébb hoztuk, hogy a közösség, a tisztelt repülő barátok, a repülő szerető emberek lássák. Előttünk milyen Balról jobbra, hallgassuk meg az orosz repülésipar hajtóműveit. Nem így szakavatott ember azt mondod, hogy szépen tudósodott. Számomra nagyon szépen tudósodnak, ugyanis itt volt a fészke, a MiG-29-es csapatnak is, ugyanis nagyon sokáig ugye egy nagy ugrás volt ugye a MiG-21-esről váltás, ugye a MiG-29-esre annak idején, és akkor voltak ilyen hangok a levegőben legutóbb, és most az üzletben az emlékeztek erre.